A gyakornokok olyan 25 évesnél fiatalabb pályakezdők voltak, akik nappali oktatásban szerezték meg szakképesítésüket. Ennél a sütőipari cégnél több mint 20 éve foglalkoznak szakmunkás képzéssel. 2013-ban és 2014-ben nyílt lehetőség arra, hogy a Pékségben tanulók részt vehessenek egy uniós támogatású gyakornoki mentori programban. A cég 6 hónapig munkabér és járuléktámogatást kapott a két-két tanuló után, a mentorok munkabérének egy részét is az uniós pályázatból finanszírozták, valamint eszközberuházásra is jutott. Az ágazatban nincs elég szakember, 20-30 pék hiányzik a termelésből a megyében. Ezért volt jó az a pályázat, hogy lehetővé tette és megmutassa a gyerekeknek, hogy ennek a szakmának a szépsége az igazából hosszú távon is eredményeket hozhat a gyerekeknek, és ez lehetővé tette az, hogy tovább tudjanak a gyerekek ebbe a szakmában elhelyezkedni. Jó volt ez ugye a gyereknek, és jó volt nekünk, mint munkáltatóknak is, hiszen támogatást tudtuk igénybe venni. 4 osztályból 19 tanuló karosszéria lakatos és autófényező tanul ennél a nyíregyházi cégnél. A duális képzés lehetővé teszi, hogy életszerűbb legyen a gyakorlati oktatás, mint a tanműhelyekben. A cégnél 2-3 tanulót tovább foglalkoztatnak, jobban megismerik a szakmát, és nagyobb munkatapasztalatot is szereznek. Gyakorlatban vannak egész nap, és ugye az, ami az életből jön dolgok, összetört autók, megjavítandó kicsi karcolások, és mit, hogyan, milyen fogásokkal kell megcsinálni. Ezeket ők megtapasztalják, átélik, és látják, hogy milyen lesz a jövőben a munka, és mi ebbe a lehetőség, milyen szépség van. Ezt jobban szeretik a tanulók, mint hogyha bent egy oktatóbázison, egy tanműhelybe kikalapálunk egy elemet, és akkor abból lesz valami. Az nem látszik az autón, nem látszik az ügyfélnek a szemén, amikor elvitte az autót, hogy hú, de szép lett az autó. Amelyik szektorban szakemberhiány van, ott jellemzően a bérek miatt nagyobb az elvándorlás. Ahol jobb a fizetés, ott tovább a pályán maradnak a tanulók is. Akik itt megszeretik a szakmát, azok egy jó középfizetést szinte tudnak elérni, és természetesen innentől kezdve, ahogy a szakmában mélyen majd belekerülnek, és egyedül önállóan tudnak dolgozni, alkotni, és ez a fontos, hogy alkossanak, akkor ez akár elég jó fizetés is lehet a térségben, a kiemelkedő fizetés. A mentori gyakornoki programhoz módszertani útmutatót is nyújtottak a vállalkozások számára.